Elképesztően hangzik, de tudtad, hogy a banán helytelen fogyasztása akár az egészséged is tönkreteheti? Míg ez a kedvelt gyümölcs gyakran tápláló erőforrásként tartják számon, sokan komoly hibákat követnek el, amelyek befolyásolhatják az emésztésüket, energiaszintjüket és akár az általános jólétüket is. Ebben a videóban mélyrehatóan vizsgáljuk a 8 legfontosabb hibát, amit minden alkalommal elkövethetsz, amikor meghámozod ezt az egzotikus gyümölcsöt, és itt az igazi meglepetés. Néhány ezek közül annyira gyakori, hogy valószínűleg nem is tudsz róla. A banán fogyasztásának időzítésétől a megfelelő tárolásáig számtalan olyan tényező van, ami jelentősen befolyásolja tápanyagtartalmát és egészségre gyakorolt hatásait. A videó végére garantáljuk, hogy olyan tudással gazdagodsz, ami teljesen megváltoztatja a banánról kialakult véleményed. Szóval maradj velünk és fedezzük fel együtt a már említett hibákat, hogy ki tud aknázni ennek a csodálatos gyümölcsnek a teljes potenciáját. Első. A banánok rosszérési szakaszában való fogyasztása. Tudtad, hogy a túl zöld vagy túl érett banánok fogyasztása befolyásolhatja az emésztést és a tápanyag felvételt? A zöld banánok magas rezisztens keményítő tartalommal rendelkeznek, ami különösen azoknak lehet kellemetlen, akik nem szoktak hozzá. Ezzel ellentétben a túlérett banánok magasabb cukortartalommal bírnak, és hiányozhatnak belőlük bizonyos tápanyagok, amelyek a tökéletesen érett banánban megtalálhatók. Kutatások kimutatták, hogy a rezisztens keményítő a zöld banánokban támogatja az egészséges bélműködést, prebiotikumként működve, táplálva a jó baktériumokat a bélben, azonban mindig mértékkel érdemes fogyasztani. Röviden, olyan banánt keres, amely már inkább sárga színű, de előfordulnak még benne zöldes árnyalatok is. Második, a banánhéjának higiéniája. Jogosan merül fel benned a kérdés. Miért mossam meg a banánhéját, ha nem is eszem meg? Azért, mert a permetezőszerek, a különböző szennyeződések és a baktériumok megülepedhetnek a héján, és amikor meghámozod, átkerülhetnek a kezedre, vagy közvetlenül a banánra. Az Environmental Working Group kutatásai szerint a banán alapos megmosása akár 90%-kal csökkentheti a különböző permetezőszerek maradványait. Röviden öblítsd le a banánt folyóvíz alatt, majd töröld szárazra papírtörlővel, mielőtt meghámoznád. Egy kis higiénia sokat számít, főként ha gyerekeknek készíted elő ezt a finom gyümölcsöt. Harmadik, banán fogyasztása üres gyomorra. A banán tele van természetes cukrokkal, amelyek gyors energialöketet adnak. Azonban ha üres gyomorra fogyasztod, hirtelen megemelheti a vércukorszinted, majd ezt követően hirtelen le is eshet. A Journal of Clinical Investigation tanulmányai szerint, ha a gyümölcsöket rosttal, fehérjével vagy egészséges zsírokkal párosítjuk, lassabban szívódnak fel a cukrok, így stabilabb energiaszinteket érhetünk el. Az említett kutatások alapján mindenképpen érdemes a banánt dióval vagy joghurtba keverve fogyasztani, ha szeretnél hosszantartó, stabil energiaszintet biztosítani szervezeted számára. Ráadásul ez a kombináció még a jól lakottság érzését is hosszabb ideig tarthatja fent. Negyedik, a banánok helytelen tárolása. A banán trópusi gyümölcs, ezért nem igazán bírja jól a hideg környezetet. A hűtőszekrényben való tárolás megzavarhatja természetes érési folyamatukat, ami befolyásolja az állagukat és az ízüket. Az American Journal of Botany szerint a banánban lévő enzimek lassabban bomlanak le hidegben, ami befolyásolhatja az ízt és a tápértéket. Pontosan ezért mindig tárold a banánt szobahőmérsékleten, amíg el nem éri az általad kedvelt érési fokot. Ha néhány napig szeretnéd meghosszabbítani a frissességüket, akkor érés után beteheted hűtőbe, azonban a nagyon zöld banán esetében ezt nem ajánljuk. Ötödik, a banán változatlan fogyasztása. Sokan csak gyors nassolnivalóként fogyasztják a banánt, pedig világszerte sok kreatív módon készítik el. Tájföldön például párolják, míg Közép-Amerikában pedig előszeretettel megsütik és babbal párosítják. A banán hozzáadása az ételekhez többek között kálium, C-vitamin és magnézium tartalmat növel, amelyek szív- és izomfunkciót támogató tápanyagok. Az Amerikai Szívbarát Társaság javasolja, hogy változatosan építsd be a banánt az ételeidbe, például rakd zapkásába, turmixokba vagy akár sós ételekbe is teheted. Ez nem csak változatosságot hoz az étrendedbe, hanem növeli az alapvető vitaminok és ásványi anyagok bevitelét is.
Hatodik. A megfelelő adag helyes kiválasztása. A banán nagyszerű tápanyagforrás, de minden ételnél fontos a mértékletesség. Mivel magas a természetes cukortartalma, túlzott fogyasztása magas cukorbevitelt eredményezhet. A WHO ajánlása szerint a hozzáadott cukrok bevitelét napi kalóriák 10%-ára kell korlátozni. Bár a banán cukrai természetesek, a túlzott fogyasztása jelentősen befolyásolhatja a vércukorszintet. Egy-két banán naponta ideális választás lehet, hogy kihasználjuk tápértéküket anélkül, hogy túl sok cukrot vinnénk be. A banán remek nasi vagy turmix alap, de mindig párosítsd más ételekkel a kiegyensúlyozott étrend érdekében. Hetedik. A szálasrészek eltávolítása. A banánnak van egy része, amit szinte senki sem szeret, azok a száraz, kesernyés, fehér szálak, amelyek néha a banánon maradnak hámozás után, pedig valójában jótékony hatásúak lehetnek. Ezek a szálak, floémkötegek, melyek a növekedés közben tápanyagokat szállítanak a fától a banán végéig. Attól függően, hogy a gyümölcs mennyire érett vagy éretlen, a kötegeket viszonylag egyszerű eltávolítani. Azonban ez nem feltétlen jó döntés. A Nutrients folyóiratban megjelent kutatás szerint a banán rostos részei segítenek az emésztésben és a bélflóra egészségének fenntartásában. Igen, tudjuk, hogy nem néznek ki ezek a részek bizalomgerjesztően, de ha szeretnéd élvezni a banán maximális egészségre gyakorolt hatásait, úgy célszerű lehet ezeket is elfogyasztanod. 8. A banán önálló fogyasztása. A banán önmagában is tápláló, de ha más tápanyagdús ételekkel párosítod, úgy fokozhatod jótékony hatásait. A megfelelő élelmiszereket kiválasztva és hozzátársítva teljes értékű étkezéssé válhat, ami nem csak finom, de rendkívül tápláló is. A Food and Function tanulmányai rámutattak arra a tényre, hogy a bogyós gyümölcsök vagy chia mag hozzáadása növeli a tápanyagok felszívódását, ha banánnal együtt fogyasztják őket. Ezek után csak egy dolgod maradt. Szólj rá chia magot, diót vagy fahéjat a banánodra, hogy még táplálóbb legyen a falat. És ennyi. Ha elkerülöd ezeket a gyakori hibákat, a legtöbbet hozhatod ki minden banánból. Sokoldalú, finom és tele van tápanyaggal, ha tudatosan eszed. Szóval legközelebb, amikor banánt veszel, emlékezz ezekre a tippekre, ha szeretnél egészségesebb nasolnivalót fogyasztani. Te szoktál banánt fogyasztani? Ha igen, hogyan? Válaszodat írd le kommentbe, és ha tetszett, amit láttál, hallottál, úgy kérlek, iratkozz fel csatornánkra, lájkolj minket, és oszd meg korábbi tartalmainkat barátaid között is. Ha pedig szeretnéd támogatni munkánkat, úgy megteheted a csatornatagságunk segítségével. Köszönjük, hogy velünk tartottál, hamarosan újra találkozunk.